Térdhajlítás hasonfekve. Célzott izomcsoport, a térdhajlítók. Kiinduló helyzet. Feküdj hasonfekvésbe egy térdhajlító gépen. Hajlítsd a térdedet egészen a farizomig, a sarkaidat, majd térdnyújtáson keresztül engedd vissza kiinduló helyzetbe. Követelmények. A lábfej hátra van feszítve az egész mozgás során, illetve a csípő ne emelkedjen el a padtól. A sarkaiddal pedig érintsd meg a farizmokat.